mozzanatban, amikor én kézbe veszem a könyvet. Ilyen értelemben a kézzel írott könyvnek, vagy a kéziratnak a olvasása, az egy más természetű élmény, mint a nyomtatott szövegnek az olvasása, mert benne van ez a szimbolikus plusz. És ugyanezért van benne ugye a színdarabban, az a, amikor ott vagy a színházban, akkor te ugye azt gondolod, vagy azt éled meg, hogy azt személyesen neked játsszák a színészek, és az akkor egyszer megtörténik, és mivel két pillanat soha nem lehet teljesen azonos, ezért ez a szimbolikus többlet az, ami megjelenik, mint tehát a befogadói élményt növelő plusz. De mindez ugye szemben áll azzal a történettel, hogy ugye a nyomtatás az hozzáférhetővé tett olyan kéziratokat, amelyeket nem másoltak le a környezetedben, a filmezés hozzáférhetővé teszi a Gobbi Hildát azoknak is, akik 2000-ben születtek, és így tovább. Tehát, hogy ez a valamit valamiért. Egyrészt én különbséget érzek az írásbeliség, a könyvnyomtatás terjedése és más művészeti ágak és azok sokszorozása, befogadhatósága között. Lehet, hogy helytelenül teszem. Abban a korban, ahol bennünket mindenhonnan vizuális élmények érnek, abban a korban is más jelentősége van nekünk is, de a digitális benszülötteknek is más jelentősége van, hogyha két olyan filmet néz meg, mint az Antonioni nagyítása, meg mondjuk a Sárának a Szimbádja operatőri oldalról. Ez a mozzanatokra szeretnék rávilágítani. Az a befogadó számára valahol csak sejtés, hogy a fűzöldje Antonioninál már egy valószerűtlen, tehát a keresés izgalmától még a természet is egy kicsit megváltozik. Ugye köztudott az anekdota, hogy a füvet befestette annak érdekében, hogy a képek más hatással gyakorolhassanak a nézőre, és kiemeljék a sztorit. De ottosan az a technikai eljárás meg, amit egy ismeret alapján kiki egyszerű befogadóként is, még ha nem gyakorolja is tudja, hogy miről van szó, amikor ráközelítünk a tárgyunkra, az tulajdonképpen egy funkciót követ, és ezt Sára is alkalmazza, hogy kedves néző, most játszótársamul fog szegődni, és valamit közelebbről együtt szemlélünk. És úgy avatja be a nézőt, hogy egy pillanatra elhiszed magadról, hogy te bennfentes vagy, idézem Adornót, a szakértő résztvevőről, hogy te is egyé válsz az operatőr szemével. Pedig hát egy csodát, de mégis van egy ilyen kvázi megemelése a nézőnek, a befogadónak, aki aztán majd ezerféle értelmezését adja a látottaknak. Tehát ez olyan különbséget jelenthet, amiben valóban
művészeti ágonként szétválnak befogadói magatartások, és amikor az internet ezeket megpróbálja azonos platformra hozni, hogyha ide kattintasz, ott ezt megtalálod, ha amodat kattintasz, amazt megtalálod, de nincs hozzá, vagy kevésbé van hozzá, talán ez a pontos, az a fajta természetes hozzáadott érték, amit az alkotó hozzátesz, de úgy, hogy picit mégis azt érzed, hogy fogja a kezedet. Valameddig vezet egy közös úton, és nem azt várja el, hogy ezek egyesüljenek, hanem azt várja el, hogy akkor kezd el ez az út elágazni, amikor a te egyéni alkotóképességed, befogadóképességed szükségét érzi. Az internetes befogadásnál sokkal nagyobb az egyén alávetettsége. Én legalábbis személyesen ezt élem meg. Lehet, hogy nincs igazam, vállalom, de gondoljunk csak arra, amikor a bölcs figyelmeztetést halljuk, hogy fontoljuk meg, amit találtunk az interneten, járjunk utána bizonyos jelenségeknek, járjunk utána ismereteknek, amennyire lehet, és ne vegyük az készpénznek, receptnek, amit az első, második vagy ötödik tételben a címszó alatt elolvasunk. Hanem ugye ezt a fajta, és ez, igen, ez iskolázottság kérdése, ez kulturális hagyományoktól a befogadói igényességig, ez egy nagyon széles skálán mozog, hogy nem azt mondjuk, hogy itt van a newtoni törvény, amit már régen felülírtak fizikusok, ne hagyatkozzunk olyan mankókra, amelyek mára már egy új értelmezést igényelnek. Ha valamiben látszik a változás a jelenkor életmódjában, hát például ebben, hogy szüksége van a kételkedésre a befogadónak. Az nagyszerű, hogy a GPS típusú tudások elnavigálnak A pontból B-be. Ez különösen a fogyasztói társadalomban, a nagyvárosi létmódban, ezekre a típusú szolgáltatásokra szükség van. És amúgy kíméli az agyat, egy csomó mindent. De az mégiscsak lehetetlen, hogy ennyiből álljon a mi kreativitásunk, hogy beírjuk a szükséges kérdéseinket, hanem hogy ha valamire érdemes időt hagyni, a mérlegelésre, az újrakérdezésre, mint hát egyébként az emberi lét egyik legfontosabb mozzanatára, ha nincsenek kérdéseink, akkor most durva túlzással azt fogom mondani, hogy nincs életünk a szó valóságos értelmében, az egy vegetáció. És én azt tapasztalom, hogy azért mindenki ennél többre vágyik. Na, ezt a vágyat lehetne sokkal színesebben, sokkal jobb szerkezetben mára már az internet lehetőségeit ismerve szolgálni. Hogy szolgáltatás legyen. Ne partalan lehetőség.
A szolgáltatás nem azt jelenti, hogy beleavatkozunk durván a kereső, a befogadó személyiségébe, de alternatívát kínálunk. Hát ha valami a demokráciáról szól, akkor például ez az. És ezért van értelmem még mindig ilyen típusú szakszociológiai kutatásoknak, hogy arra találjunk válaszokat, még ha ezek sporadikus válaszok is, hogy hogyan fogalmazódnak ma meg az érdeklődésnek az egyes szintjei, mire irányulnak, milyen mélységeket próbálnak megérinteni, vagy maradnak a felületen, mert olyan sugalmazásokat, olyan impulzusokat kapnak, hogy hopp, ezt is érdemes egy picit megnézni, meg a maszt is, de ezek nem szervülnek, nem válnak tudássá. Hát így élünk mi itt Pannoniában. Tartsunk egy kis szünetet? Jó, tartsunk egy kis szünetet.